Nehéz idők vannak, és amikor megszorulások vannak, és amikor úgy néz ki, hogy az egész gazdaságot együttbe vondik, hogy reagálnak különböző népek és nemzetek ezekre a változásokra. Hát ha megnézzük, hogy mi történik a görögöknél, nekiindultak és szétvették a saját fővárosokat egy választót. Kiraktak, letörték magukat, felgyújtották és kitombolták magukat, hogy nem mindannyiuk a hibásak, mindig mások hibásak. Spanyoloknál nagyjából ugyanaz a helyzet, megszorítások ellennek, tüntetnek, ott vannak a társadalmak, tüntetnek valami ellen. Hova helyezkedünk egy mag népe akkor, amikor spirituális értékrend szerint él legszívesebben, és azt tartja magához legközelebb állapot? Az emberek kimennek tüntetni szerte a világban, a leggyakrabban az a jelenség mutatkozik meg, hogy valami ellen mennek, nagyon sokszor erőszakkal. A magyarság ilyen szempontból egészen más, hiszen amikor kimegyünk tüntetni, akkor valamiért megyünk ki tüntetni. A békemenet is egy ilyen jellegű megmozdulás volt, ami valósággal a csoda kategóriájába tartozik, hiszen 400 000 ember esetében nem volt egyetlen rendőri intézkedésre sem szükség. És nem tudom, hogy Európában van-e még nép vagy nemzet, aki ilyen erőt, ilyen nyugalommal fel tud mutatni. És ön azt gondolja most, hogy akár most 16-án is képes arra? Lehet. Jó, köszönöm. Tehát ez szívünkből jön. Sokan azt mondják, hogy politikai fontos szerintem nem. Mert ugyanezt történt 56-ban, ugyanezt történt 1848-ban, megjelent Európa közepén egy kicsi nép, és azt mondta, hogy nem azzal kezdjük, hogy neki megyünk fegyverrel annak, ami nem tetszik, hanem itt van egy lista, szeretnék egy tisztességes világot építeni. Így kezdődött? Így kezdődött. Szeretnék egy tisztességes világot építeni. És kimegy 200 000 ember egy téli napon, és végigmegy a Hősökerétől egészen a Kossuth-térig út, egyetlen pillanatban nem törik, egyetlen ott hagyott autó meg nem harcolódik, egyetlen kuka fel nem forró, és egyetlen rendőrintézkedésre nem szükség. Nem tudom, hogy mennyire érezzük át, hogy 400 000 ember esetében ez a csoda kategóriára. A magyar népben azt teszi nemzeté, hogy közös gondolattal és közös lelkesítő érzelemmel kiáll egy isteni igazságból eredő, egy isteni igazságban gyökerező ideál mellett, és a békésen képvisel. Persze ez belőle szabadságharc és belőle felfordulás, amikor ezt a színszerinti békés szándékot úgy viszonozzák, hogy már pedig aztán lehet, és aki ilyen gondol, az belőjük a tömeget. Persze, hogy ez belőle felfordulás, nagy felháborodás. De az első mindig az, hogy békésen képviselünk, mégpedig egy olyan értéket, ami az univerzum törvényével összhangban van, ami isteni törvény, amit nem kell valóságban fenntartani. És ez nagyon veszélyes. Mert ragályos lehet a példa. Hát, ha még más is követni fogjuk. Bankadó, megadóztatni a legnagyobb kifosztót. Miféle ötlet? És nem hülyeség. Valami mégiscsak kitalálni valami. És így tovább, és így tovább. Tehát egész biztos, hogy nagyon sok követőre talál egy más típusú gondolkodásból, egy spirituális értékrendszerinti gondolkodásból, de tisztában kell lennünk azzal, hogy igenis Magyarország és Európa között konfliktus van, Magyarország és a gazdasági háttérhatalom között konfliktus van, de ez a konfliktus nem gazdasági és nem politikai konfliktus, hanem értékrendszeri konfliktus. Tehát egy anyagi értékrend ütközik össze egy spirituális értékrendben. És ez érdekes módon az alkotmányokat, hogy egymás mellé veszünk, rögtön látszik. Tehát ez az igazi baj. Ezt nem is lehet igazán megoldani az anyagi világ szintjén. És az anyagi világban gondolkodók nem akarnak spirituális szinten gondolni. Írtóznak tőle. Megpróbálják ezt megakadályozni. Na most ez az értékrend összhangban van az univerzum törvényével, ezt nem kell hatósággal fenntartani. Itt vagyunk a Kárpát-medencén, nagyon komoly feladattal, mert először a saját magunkban kell ezt az értékrendet élő valóságra alakítani, és azután példát mutatni a környező országoknak és népeknek és a előbb népeknek ebből az értékről, és segíteni őket ebből az irányban. Ez egy nagyon komoly feladat. Azután jó Isten hittel élni, de még jó Isten tudattal, tehát meditációval meg lehet
értékteremtésre helyezett a hangsúlyt, ami nem azt jelenti, hogy ha valaki most éppen van dolgozik, holnap álljon fel, és hagyja a családját égen vanni, hanem azt, hogy gondolkodási módjában kezdi keresni, hogy milyen értékkel tud hozzájárulni a közös jóhoz, és a többi majd szépen fokozatosan alakul. Hát nem kell egyik napról a másikat úgynevezett forradalmat csinálni, elég belül másképpen gondolni, és az a belül másképpen gondolom szépen fokozatosan nyugodtan megjelenik a külvilágban, tehát biztosítunk magunknak nagyon egy békés átmenetet a alapkorszakából, a 15. korszakába, nem biztos, hogy mindenkinek sikerül, hogy fog más országokban, nekünk nagyon jó esélyünk van. Tartós cikkeket készítünk, és nem szemetet gyártunk, jó, hogyha hazai részesítjük előre, és nem a kínai fogványát veszünk, a legfontosabb talán az, hogy barátsággal, szeretettel, megértéssel mondjuk mindenki felé. A családban, a munkahelyben. Tehát ez én feladat, hogy megpróbálom keresni a másik emberben a jót. És akkor meg fogom találni. Biztos van benne, hogyha minden mond elberegítem rosszat, akkor azt fogom megtalálni. És akkor ott van bennem a konfliktus, és várom, hogy valamitől a világ jó lesz. Attól nem. Tehát belül kell megtudni ezt a döntést, ezt a változást elindítani, és akkor itt akkor valóban jó lesz. És ne csodálkozzunk azon, hogyha a változások innen indulnak, hiszen a Kárpát-medencében él legnagyobb tömegben és legnagyobb számban pillanatnyilag az olyan ember, akinek az értékrendje szíve szerinti és spirituális. És azon sem csodálkozunk, hogyha éppen ezért ide fog irányulni és ide irányul a legtöbb támadás. Olyan emberek részéről, kívülről vagy belülről, akiknek az értékrendje nincs még ott, hogy megértsék, hogy azért ez a világ nem egy anyagi világ, és nem pénzről szól. Egész mások az igazi érték. Most az a helyzet, hogy az anyagi világon belül nem is tudunk lapázni. Lássuk meg, hogy minden népnek, minden nemzetnek van valamilyen feladata, valamilyen képessége, valamilyen tehetsége. A magyar valószínű soha nem lesz olyan fanatikusan kitartó munkás, mint egy japán, valószínű, hogy soha nem lesz olyan szervezett, precíz és pontos, mint egy német, valószínű soha nem lesz olyan ügyes kereskedő, mint egy örmény vagy egy zsidó. Nem lesz. Nem lesz. Mi az, amiben mi mások vagyunk? Mi abban vagyunk mások, hogy régen, hogy a kapcsolatot tartunk, le tudjuk hozni az információt a magasabb szférákból. És olyan találmányokkal tudunk előállni, amelyek ezt a technikai világot ma is működtetik. Tehát kezdve az atomreaktortól, az áramvonalas járművekig, a lökváltásos hajtómű, a telefonközpont, a holográfia, a számítógép, a színes televízió, a elektronikus televízió, hűtőszekrény, lájtkontaktlencsek, és szinte végnél sorolhatnánk azokat a találmányokat, amelyeket most egy hirtelen kivonálnak a társadalomból a hoztak őkorszakra. Hát mi ebben vagyunk jók, mert tartunk a kapcsolatot. Na de ha ebben vagyunk jók, akkor jó lenne ezt a meccset ezen a térfélen játszani. Nem a 4%-ban, ahol nem nyerhetünk, hanem a maradék 96%-ban, mert ott viszont nem veszíthetünk. A mi képességünk az, hogy képet tudunk alkotni valamiről, amit azután meg tudunk valósítani. Gondolatban és érzelemben egy olyan világot, amiben élni szeretnénk. És azután az majd szépen odaadott és megvalósul. Úgyhogy ehhez a belső munkához, mert ez azt kívánok mindenkinek jó szándékot, kitartást,